Dicsértessük Jézus Krisztus! Isteni irgalmasság kilencedének, negyedik napja hétfő. Az Atya, a Fiú, Szentlélek nevében. Ámen. O vér és víz, mely Jézus szívéből törtél elő, mint irgalmunk forrása, bízom benned. A vér és víz, mely Jézus szívéből törtél elő, mint irgalmunk forrása, bízom benned. O vér és víz, mely Jézus szívéből törtél elő, mint irgalmunk forrása, bízom benned. Ma hozd elém a pogányokat, és mindazokat, akik még nem ismernek engem. Keserves kínszenvedésem alatt rájuk is gondoltam. Jövendő buzgalmuk megvigasztalta a szívemet. Meríts őket irgalom tengerébe. Legkegyelmesebb Jézus, világvilágossága, fogadd be legkegyelmesebb szíved hajlékába a pogányag lelkét, akik még nem ismernek téged. Kegyelmet sugarai világítsák meg őket, hogy velünk együtt dicsőíthessék irgalmasságot, csodáit. Ne engedd őket soha eltávozni irgalmas szívedtől. Szeretetet fényessége gyűjtson világot a lelkek éjébe. Add, hogy téged ők is megismerjenek, és irgalmasságodért velünk együtt dicsérjenek. Örök Atya, tekints irgalmas szemmel a pogányok és mindazok lelkére, akik még nem ismernek téged, de akiket Jézus irgalmas szíve magába zár. Töltsd be őket az evangélium világosságával. Ezek a lelkek nem tudják, hogy milyen nagy boldogság téged, Uram Jézus, szeretni. Add, hogy ők is dicsérjék bőkezű irgalmadat örökkön, örökké. Ámen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessük meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Üdvözlégy, Mária, kegyelemmel teljes az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. Asszonyunk szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most is halálunk urájában. Hiszek egy Istenben, minden ható atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi úrunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghold is eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon föltámad a halottak közül. Fölment a mennybe, ordul a mindenható Atya Isten jobbján. Onnan innen ítélni élüket is holtakat. Hiszek Szentlélekben. Hiszem a katolikus anyaszentegyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test föltámadását és az örök életet. Amen. Örök Atya,
felajánlom neked te szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak, testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűneért. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedéséért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Szent, örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, ami Úrunk Jézus Krisztusnak, tested és vérét, lelkét és istenségét engesztelésül, bűneinkért és az egész világ bűnéért. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak tested és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűnéért. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűneiért. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért,
Irgalom az nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedésért. Irgalom az nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedésért. Irgalom az nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedésért. Irgalom az nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedésért. Irgalom az nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalma szenvedésért. Irgalom az nekünk és az egész világnak. Örök Atya, felajánlom neked szeretett fiadnak, ami Urunk Jézus Krisztusnak testét és vérét, lelkét és istenségét, engesztelésül bűneinkért és az egész világ bűnéért. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézus fájdalmas szenvedésért, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Szent Isten, szent erős Isten, szent halhatatlan Isten, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Szent Isten, szent erős Isten, szent halhatatlan Isten, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Szent Isten, szent erős Isten, szent halhatatlan Isten, irgalmaz nekünk és az egész világnak. Jézusom, bízom benned. Jézusom, bízom benned. Jézusom, bízom benned. Ezek a szavak, hogy Jézusom, bízom benned, arra utalnak, hogy akármi történik, akár az, ami rossznak tűnik neked, akkor is bízni kell az Istenben. Akár kellene meghalni, akár nem lenne reményed, hogy ki fogsz gyógyulni a betegségből, akkor is bízni kell az Úr Jézusban, hogy ő nem hagy el. Ő is, amikor haldokolt a keresztfán, érezte a legsötétebb órát. És akkor 22. Zsoltárnak a szavait mondta. Istenem, Istenem, miért hagytál el engem? Amikor olvasunk ezt a Zsoltárt végig, tudjuk, hogy benne van bizalom az Istenben. Ki van, kifejezi ezt a Zsoltár a bizalmat az elhagyatottságban is. Jézus csak röviden mondta ezt. Jézusom, bízom benned. Mert keresztfán már haldokolt, levegőt nem kapott, és csak ezeket a szavakat mondta ki. Akkor, amikor te is félsz, félsz attól, hogy rossz irányba megy az élet, de imádkozol, gyónsz, megbánod a bűneidet, és teszel a jót a másokkal az Úr Jézus nevében. Nem kell félni semmitől. Amen.
az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Amen.